2020-ban kezdtem el ezzel a Dentozófia nevű fogszabályozási módszerrel szabályoztatni a fogamat, ami igazából nem is egy fogszabályozás, hanem ez egy ilyen holisztikus gyógymód, ami a fogakon keresztül az egész rendszert rendbe teszi, de lehet, hogy ez valakinek már sok, maradjunk annyiban, hogy fogszabályozás. Szóval akkor találkoztam először ezzel a módszerrel, és nekem rögtön nagyon bevált, rögtön nagyon lelkes híve lettem ennek a módszernek, és nagyjából 2 évbe telt, mire azt mondtam, hogy oké, nekem most már így jó, akkor fejezzük be. És abba hagytam 1-2 napra, vagy hétre, nem is tudom, és utána egyszerűen elkezdett hiányozni. De akkor egy picit összefoglalom, hogy mi is ez a dentozófia. A dentozófia az egy olyan holisztikus módszer, ami a fogakon keresztül egyensúlyozza ki a testet, illetve azt mondja, hogy amíg a fogaink nem harmonikusak egymással, nem a megfelelő módon illeszkednek, illetve nem a megfelelő szimmetriában helyezkednek el a szánkban, addig a testünk sem lesz egészséges, és ez a módszer befolyásolhatja akár az izmok, akár a vázrendszernek az elhelyezkedését, és egy csomó minden másra is hatással van. Én amikor ezt a módszert megtaláltam, akkor ez onnan fakadt, hogy nekem gyerekkorom óta mindig volt fogszabályzóm, nekem nagyon szűk születésemtől fogva, illetve öröklötten az állkapcsom, emiatt torlódottak voltak a fogaim, és így aztán általános iskolától kezdve folyamatosan volt éjszakai fogszabályzóm, volt egyszer ilyen beragasztott fogszabályzóm alulra, de igazából egyik se hozta el a megfelelő eredményt, ugyanis a legtöbb ilyen módszerhez mindig azt mondják, hogy ki kellene húzni 1 vagy 2 fogat. Nekem a szemfogaim voltak azok, amiket ki akartak húzni, illetve itt alul is szintén a szemfogam, amelyik így kitolódott a sorból. Legutóbb pedig már ott tartott a helyzet, hogy ugye évek óta nem használtam semmilyen fogszabályzót felnőtt koromban már. Annyira összetorlódtak a fogaim, hogy ez a fog előre jött, a mellette levő az betolódott, az a fog már csak úgy fért el, hogy hozzáért a szájpadlásomhoz, és belülről felsértette az ínyemet. De hogy kerül egyáltalán a fogszabályozás egy motoros csatornára, hát arról van szó, hogy motorozás közben folyamatosan azt éreztem, hogy a fogaim így összecsiszolódnak, összeért az alsó fogsorom a felső fogsoromhoz belül, és emiatt itt az élét egyfolytában csiszolta, ahogy rázkodtam a motoron. Itt a széle, egyébként hát lehet, hogy másnak is olyan már ennyi idős korában, hogy így érezni a lekopást, de ezt én folyamatosan éreztem, hogy motorozás közben itt csiszolódik. Amit ugye úgy próbáltam orvosolni, hogy motorozás közben általában rágógumit rágtam, és nem rágtam, hanem miután összerágtam, akkor így beraktam a 2 fogam közé, hogy puhán illeszkedjenek. Volt egyébként arról is szó, egyszer egy fogorvos mondta, hogy nagyon szívesen csinál nekem ilyen gumisint, hogy motorozás közben azt hordjam. Ebből aztán nem lett semmi, de egyébként egyszer az Einkmán láttam egy olyan standot, ahol kifejezetten ilyen fogvédőket, gumifogvédőket árultak motorosoknak, tehát valószínűsítető, hogy ez nem egyedi probléma. Gondolom más motorosokat is zavar, hogyha összekocognak a fogai menet közben. És akkor itt volt a Covid eleje, ültem a Facebook előtt, és valaki éppen ilyen felnőttkori fogszabályozással kapcsolatban érdeklődött, és ott valaki csak így zárójelben megjegyezte, hogy szerinte nézzen rá a dentozófiára. Hát nekem több sem kellett, ugye nyilván nem nekem szólt ez a poszt, de azonnal rákerestem a dentozófiára, akkor még létezett a dentozófia.hu oldal, ahol rögtön kerestem is egy dentozófust, aki Budapesten egy olyan elérhető helyen volt, ahol le lehet parkolni. Ez nálam azért általában ilyen elsődleges szempont, hogy jól megközelíthető legyen, ne kelljen nagyon sokat dugulni, és le lehessen parkolni. Igaz, hogy fizetős, de legalább meg lehet állni. És néhány nap múlva meg is volt a saját aktivátorom, ugyanis így nevezik ezt az eszközt, pontosan azért, mert ugye aktiválja az egész szervezetet azáltal, hogy a fogaidat összerendezgeti. Most már 2 ilyen aktivátorom is van, ezek itt az elsők, amik most már nagyon gusztustalanul néznek ki szerintem. Ez mind a 2 valódi kaucsukból van. Én utána olvastam a témának, és azt láttam, vagy azt olvastam ki belőle, hogy ez a kaucsuk
az hatékonyabb. Nem tudom miért, én ugye ezt választottam, ez volt nekem szimpatikus. Egyébként mindenféle színes szilikonokból is készítenek ilyen aktivátorokat, és különböző gyártók vannak. Ez a módszer egyébként Olaszországból származik, és nyilván a gyártók is olaszok, és különböző más típusú vagy más alakú aktivátorok is léteznek, de mindegyiknek nagyjából ugyanez a funkciója. Igazából ez a boxolóknak a fogvédőjéhez hasonló, tehát az alsó-felső fogsort is magába foglalja, és mivel nincsen a fogaknak meghatározott helyük, ezért a rágás, illetve a benntartás közben egy picit így kilazítja a fogakat, és amikor utána az ember levegőt vesz, meg már nincs benne a szájában, hanem rág, meg eszik, meg beszél, akkor igazodnak a fogak egymáshoz. És így rendeződik a helyzet úgy, ahogy a legideálisabb. A módszer lényege az, hogy miután lemérték a fogsort, akár a hagyományos gipszbeharapós módszerrel, vagy ilyen szkenneléses fogvizsgálattal, kiválasztják a megfelelő méretet, és a kezelés végéig ugyanez a méretű aktivátor marad. Annyi, hogy körülbelül olyan fél évente az ember azért szétrágja általában ezt az aktivátort, és akkor érdemes fél évente cserélni. Egyébként a módszernek még az előnye az is, hogy jóval olcsóbb, mint egy akármilyen másik fogszabályzási módszer, amik most elérhetőek. Valószínűleg egyébként ez az oka annak is, hogy nem annyira elterjedt, hiszen nincsen benne túl nagy pénz. Akikkel találkoztam eddig dentozófusokkal, azok szívszerelemből csinálják leginkább, vagy valamilyen saját kapcsolódásuk van ehhez a témához, és nem a meggazdagodás vezérelte őket. A dentozófiával kapcsolatban egyébként létezik egy könyv, ezt érdemes elolvasni azoknak, akiknek érdekes lehet ez a módszer. Ebben nagyon részletesen le van írva minden, hogy működik, illetve az is, hogy nagyjából egy olyan 2 év kell hozzá, hogy rendeződjön a fogsor, hát persze nyilván a kezdeti állapottól is függ. Nekem egyébként nagyon gyorsan javult az állapot, én nagyon lelkes voltam, én folyamatosan hordtam, én minden este ebben aludtam, és tényleg mindent megtettem, mert szerettem volna a változást. És valóban nagyjából 2 év után mondtam azt, hogy én nekem most már így jó, én nem akarok több változást a fogsoromon, és akkor abba hagyom. Csak hogy mint utóbb kiderült, ez nem is olyan egyszerű, ugyanis elkezdtem aktivátor nélkül aludni, és egyszerűen azt vettem észre, hogy nem alszom olyan jól, illetve visszajött az az érzés, ami egyébként nekem gyerekkorom óta volt, hogy úgy éreztem, hogy ahogy alszom, alvás közben, ahogy oldalra fordítom a fejemet, akkor elnyomom a fogaimat alvás közben, és ettől egyre jobban szűkül a fogsorom. És így, hogy nem volt benne az aktivátor, ami ugye összetartja a 2 fogsoromat, és nem tudnak egymástól elmozdulni alvás közben sem, így ismét elkezdtem nem annyira jól aludni, és először csak egy napra bevettem a számba, aztán utána megint, és utána azon vettem észre magam, hogy már megint hordom. És nem azért, mert szabályozni szerettem volna a fogamat, hanem azért, mert hozzászoktam, és sokkal jobbakat alszom úgy, hogy bent van a számban, közben nyilván rákcsálom álmomban, és viszont a fogaim nem tolódnak el reggelre. Közben az történt, hogy a kisfiamnak is kinőttek a csontfogai, és hát úgy tűnik, hogy ő is megörökölte az én szűk állkapcsomat, neki is a szemfoga az a soron kívül itt felül ilyen vámpírfogként nőtt ki, és elvittem rendes fogszabályzó szakorvoshoz is, aki természetesen azt mondta, hogy hát 1-2 fogat ki kellene húzni ahhoz, hogy ezt ilyen sinnel be tudják húzni a sorba, de hát én ezt nem szerettem volna, a kisfiam szintén nem szerette volna, hogy kihúzzák a fogát, így aztán ismét a dentozófiánál kötöttünk ki. Körülbelül egy olyan 9 hónappal ezelőtt találtam rá Szép Attilára, aki szintén dentozófus, és hozzámentünk el, és tőle szereztük be a kisfiamnak az aktivátorát, és én már akkor gondoltam arra, hogy lehet, hogy ezek helyett a régi aktivátorok helyett, amiket mostanában így éjszakára hordok, kellene egy új. És ennek most jött el az ideje, most szeptember elején voltunk ismét Attilánál,
Hát egy kicsit elcsúsztunk, mert egyébként 2 havonta kellene menni kontrollra. Eljött az idő, hogy magamnak is vettem újra egy aktivátort, egy újat, egy gyönyörűt, ami nem gusztustalan, szép, új, szilikon, és aminek már nem az a lényege, hogy kemény legyen, és mozgassa a fogaimat, és helyükre rakja őket, hanem csak egy ilyen egyszerű, talán a legpuhább szilikonból van, viszont szép, és újra jól alszom tőle éjszakánként. És hogy miért is csináltam ezt a videót? Pusztán az a lényege, hogy elmondjam, hogy úgy tűnik, hogy erről nem lehet leszokni, illetve rá lehet szokni. Aki egyszer megismeri ezt a módszert, az nagyon lelkes követője lesz, úgyhogy mindenkinek azt ajánlom, akinek valamilyen fogszabályozási problémája van, hogy próbálja ki, keressen egy dentozófust, mert én szerintem ez a legkíméletesebb fogszabályozási módszer. Nem teszi tönkre az ománcot, nem kell éjjel-nappal hordani, nem romlik el alatta a fogad, és tényleg nagyon kényelmes benne aludni, és megszünteti a fogcsikorgatást, hiszen a szilikongumi miatt nem tudod csikorgatni a fogaidat, tehát én nekem csak pozitív véleményem van róla. Azt szerettem volna, hogy ezt mindenki tudja, nem hagytam abba, a kisfiam is hordja, nagyon lelkesen hordja egyébként, tehát én tudom, hogy annak idején, amikor nekem volt ez az éjszakai fogszabályzóm, akkor nagyon utáltam, és nem szerettem használni. Úgyhogy remélem, hogy hasznos volt nektek ez a videó. Ha bármi kérdés van a dentozófiával kapcsolatban, akkor írjátok meg hozzászólásban. Nagyon szívesen válaszolok, amire tudok. Remélem hasznos volt a videó. Ha igen, akkor lájkold, és küld el azoknak az ismerőseidnek, akiknek úgy látod, hogy kuszák a fogai, és rájuk férne egy fogszabályozás. Sziasztok!